Hol volt, hol nem volt, volt egyszer egy királyfi, aki elindult, hogy megtalálja a világon a legszebb leányt, mert csak ő lehet a felesége, senki más. Ment mendegélt hegyeken, völgyeken által. Egyszer csak beért egy rengeteg erdőbe. A rengeteg erdő között, amint mendegélne, látja, hogy egy ökörnyomban kínlódik, vergődik egy kicsi halacska. Szabadíts meg innét, te jó legény! Vígy a folyóba, mert itt meghalok! Köszönöm a jóságodat! Védj le egy pikelyt rólam, s ha valahol valami bajod lészen, vesd a folyóvízbe, én mindjárt ott leszek és segítek rajtad. Megy tovább a királyfi. Amint mendegélne, látja, hogy egy fekete holló egy fának ága boga közé szorult. Nem tud kiszabadulni. Szabadíts meg, te jó legény! Bizony nem bánod meg! Jó tett helyébe jót várj! Húzd ki egy tollamat, ha bajba kerülsz, csak rázinsd meg! Én mindjárt ott leszek és segítek rajtad! Hogy tovább megy a királyfi, meglát egy őszüreg embert. Szeretne lehajolni, hogy igyék, de nem hajlik a dereka. Te jó legény, segíts rajtam, majd elepedek a szomjúságtól. Köszönöm a jóságodat, nesze. Adok neked két hajszálat. Ha valaha bajba kerülsz, csak eresszélnek. Én eljövök a világ végéről is, és segítek rajtad. Tovább megy a királyfi, s túl az erdőn beér egy nagyvárosba. Szeme szája elállott a csodálkozástól, gyász feketébe volt vonva az egész város. Ugyan bizony, bácsikám, kit s mit gyászol ez a város, hogy így gyász feketébe öltözött? Hely, öcsém, nagy oka van annak, van a királyunknak egy leánya, akihez hasonlatos szép nincs kereke világon. De ez a leány azt vette a fejébe, hogy csak ahhoz megy feleségül, aki úgy el tud bújni előle, hogy ő meg ne találja. Háromszor lehet próbát tenni. Ha kétszer megtalálja, az még nem baj, de ha harmadszor is megtalálja, akkor karóba kerül annak a feje, aki szerencsét próbál. Eddig 99-en próbáltak szerencsét, karóba is került a feje mind a 99-nek. Próbálj te is, öcsém! Hadd legyen a te fejed a századik! Ó, ki ez a gyönyörű leány abban a hintóban, bácsikám? A király kisasszony! Hiszen több se kellett a királyfinak. Ment egyenesen a király színe elé. Felséges királyom, hallottam, hogy 99 legény próbál szerencsét. Egy életem, egy halálom, a szerencsét én is megpróbálom. Ej, fiam, már szívemből sajnálok, mert jóképű derékszállegénynek látszol. De hát, a lányomnak a kedvébe kell járnom. Na csak próbálj szerencsét, bújj el, ha tudsz, de úgy, hogy meg ne találjon téged. Elindult a királyfi búvó helyet keresni. Hova bújjak, hogy a király kisasszony ne találjon meg? Hoho, halacska! Hát, ha tud segíteni. Megy a folyó partjára, bedobja a vízbe a pikkelyt, s hát csak ugyan jön a halacska. Mi bajod van, királyfi?
el kellene bújnom, hogy a király kisasszony ne találjon meg. Mindjárt ide szólítom a legnagyobb halat. Azzal elnyeletlek. Ott ugyan meg nem talál a király kisasszony. Elő királyfi a folyó mélyéről, a nagy halgyomrából. Látlak, hogy oda bújtál. Jaj nekem! Most mit csináljak? Hova bújjak? Ó, a holló! Talán tud segíteni. Előveszi a tollat, megrázintja, hát repül is egyszeriben a holló. Mi a baj, édes gazdám? El kellene bújnom, hogy a király kisasszony ne találjon meg. Összehívta a holló a társait, és felvitték a királyfit egy olyan magas hegyre, hogy a teteje az eget verte. Volt abban egy mély gödör, abba beleállították. Gyere elő, királyfi, a magas hegy tetejéről, a mély gödörből! Látlak, hogy oda bújtál! Hely, most már biztosan karóba kerül a fejem. Hova bújjak? Mit csináljak? Hó, az öreg ember! Talán segíthet. Szélnek ereszti a hajszálat, jön is mindjárt az öreg ember. Mi bajod van, édes fiam? Ne is kérdezze, bátyám uram! El kellene bújnom a király kisasszony elől. Ha megtalál, karóba kerül a fejem. No, hát majd én megmutatom. Hogy a szem elé viszlek, de mégsem lát meg. Azzal csavarintott egyet a királyfin, aki abban a pillanatban aranytulipánná változott. Az öreg ember feltűzte a kalapjára, és bement a királyvárosába. A király kisasszony éppen akkor indult, hogy megkeresse a királyfit. De szép tulipán! Adja nekem! Nem adom én. Annyi aranyat adok érte, hogy úrrá lesz haláláig. Dehogy adom. Megparancsolom, hogy azonnal adja nekem! Nem adom, bizén. Hol vagy, királyfi? Nem látlak sehol! Hiába kerestem mindenhol a királyfit, sehol sem találta. Harmadnap a király kihirdette, hogy előjöhet a királyfi bátran. Kiállta a próbát. Most már övé a király kisasszony. Összeházasodtak, nagy lakodalmat csaptak, talán még ma is élnek, ha meg nem halt.